Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Mivel most már 3 hete tikkasztó hőség van, úgyhogy jöhetnek a hűsítő finomságok, és most a fagyasztott gyümölcsből lesznek mindenféle csodák. Elsőre csináljunk szexi, csinos jeggeket. Ugye nagyon jól esik ilyenkor belülről is hűteni a szervezetünket, úgyhogy előkészültem mindenfélével, mutatom, beállítom a kamerát. Szóval ez itt egy gyümölcstea, és itt vannak a fagyasztott gyümölcsök, jó irányba mutatom. Itt van mindenféle ilyen forma, ez ilyen kinyomható forma, ő ilyen szívecskés, kicsit előkészítettem, ő ilyen nagy kagyló forma, lehet látni, hogy kagyló forma, és akkor van ilyen kis gömb, és beleraktam a gyümölcsöket, és bele fogom önteni. Még azt is lehet, most direkt ilyen narancslét hoztam, de én nem szoktam ugye ilyet venni, viszont érdemes, amit szeretsz inni, olyat inni, akár limonádét, teát behűtve, belerakod így, ez házi citromfű, menta, és az izgalmasok, akik bátor, az belerakhat bazsalikomot is, nagyon-nagyon jól áll neki. És akkor így hoztam egy tányért, hogy szépen ne öntsem le, beleöntjük, mindenki tud jeget csinálni, és szépen elkészülnek a szexi jegecskék. Így. Akkor ebbe is töltünk, és akkor befagyasztjuk szépen, és mehetnek a hűsítőbe, mehetnek úgyhogy nem sima tiszta jég, nem vízzel higítjuk, hanem üdítővel, narancslével, bármilyen lével, vagy elkészített teával, vagy ugye nálam sokszor előforduló fermentált lével, és akkor lássuk is, milyen lett az eredmény. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm! Hát ilyen gyönyörűségek keletkeztek, ilyen színes, szép kagylók, ebben még már most is nagyon olvad, úgyhogy ilyen gyönyörű kagyló, akkor ilyen kis narancsszínű, benne vannak az elfonyadarab, úgyhogy nagyon izgalmasan meg tudjuk variálni úgy, hogy teával, ne egy ilyen unalmas, az nekem unalmas ez a jégkocka, hanem ilyen kis izgalmasak legyenek, úgyhogy hűsöljünk és ígyunk sokat ilyen hűsítő finomságokkal. Kriszti voltam, az életfűszeres, végre a teraszon hűsöljünk, ígyunk sokat. Puszi!